Sziasztok, szevasztok, a George Architect TV, és ígéretemhez hívem a Nexus Mod Manager felinstalálását, használatát, menüpontjait fogjátok ebbe a videóba látni, vagyis ez egy Nexus Mod Manager tutoriál. Tehát kezdjük is el, tehát először is az Install gombra rányomunk, és ez a felület fog bejönni, ezt követően a megfelelő operációs rendszerhez ugye rányomunk a downloadra, majd itt a következő oldalon, a második fülön, a Files-on ugye a legfrissebb, idézőjelben a legfrissebb Mod Manager-t letöltjük. De ugye, mint ahogy elmondtam az előző videóban, ahhoz, hogy tudjuk a Nexus Mod Manager-t használni, ahhoz regisztrálni kell. Hogyha regisztráltatok, akkor bejelentkeztek a akuntotokkal. Miután ez megtörtént, már is letölthetjük a Nexus Mod Manager-t. Már is kezdődött. Na most ugye ezt hozzáfűzném, hogy a Nexus Mod a Nexus Manager támogatását megszüntette, mivel ugye, ahogy az előző videómban is elmondtam, ugye a Vortex Mod Managert ugye preferálja, azt szeretné ugye támogatni, hogy mindenki azt használja. Ezért a további frissítések a Nexus Mod Managerhez nem találhatóak. De aki mégiscsak ezt a verziót szeretne tovább használni, az a GitHubon megtalálhatja a következő frissítéseket hozzá. Úgyhogy innen is ugye egész egyszerűen le lehet tölteni a következő Nexus Mod Manager verziót. Mint ahogy láthatjátok, ugye az egyik 0.65.2 kötőjel 4.0 bla bla bla, míg a másik ugye 0.65.7, tehát már a 0.65.7 verziónál tartunk, csak hát ugye ez már nem kerül fel a Nexus Mod Managernek az oldalára, mert ugye ezt a Vortexet kéne erőltetni, ami alfa verziós is tele van hibával. Megmondom őszintén, hogy én nem szeretem azt használni, de még ezen a videón belül még annak a használatát is be fogom mutatni. Na, akkor telepítsük is föl, tehát megnyitás, tesszük szépen ezt az asztalra, és mit ír ki a Windows, hogy a Smart Screen azt ugye azt érzékelte, hogy nincsen kategorizálva ez a Mod Manager, de hát itt rányomunk arra, hogy More Info és Run Away, tehát hogy mindenképpen indítsa el. Elindítjuk a telepítőt. Ugye végig igazából egy next-next-next-tel megoldhatjuk a problémát, ugye a C-re feltelepíti, Install, Next és Finish. És miután feltelepült a Nexus Mod Manager, elindul a keresője, és megnézi, hogy az általa támogatott játékok melyike található fönt a gépeden. Amelyiket megtalálta, azt egy pipával jelzi. Ugye itt nálam a Fallout 3 és a Fallout 4 van fent. Most ahhoz, hogy a Fallout Manager kezelhesse a feltelepített modokat a játékokhoz, neked ezt engedélyezned kell ezzel a pipával. Tehát pipáljuk is be. És miután bepipáltad az általad preferált játékot, vagyis hát azt, amelyiket modolni szeretnéd, nyugodtan alá is állíthatod a keresést, és egy OK-val kiválaszthatod, hogyha több is van fönt esetleg, hogy melyiket szeretnéd, hogyha elindítsa, tehát melyiknek a kezelését, és akkor ez a képernyő fog téged fogadni. Na most szerintem is az a legegyszerűbb, hogyha menüpontonként haladunk, és az összes menüpontot átvesszük. Tehát van a legelső menüpont, a Launch Custom Fallout 4. Ugye ezzel magát a Fallout 4-et tudod elindítani, ugye a legelső az simán ugye elindítja a Fallout 4-et, tehát a simán az exe-jével. A következő az F4-ese. Na majd egy külön videóba fogunk majd értekezni, hogy ezt hogyan kell letölteni, hogyan kell feltelepíteni. Ezt követően pedig a Fallout 4 Custom Mini-jét indítja el, ami megint egy külön videót is érdemelne akár. Majd úgyis a Fallout 4-nek a moddolásáról szerintem mindenképpen fogok csinálni egy videót, és akkor azon belül, hogy magát az init, azt hogyan kell módosítani, ugye abban a videóban szerintem be fogom mutatni. Akkor nézzük a következőt, van a New Profile. Tehát a New Profile-ban ugye alapvetően van egy profilod, amiben a modokat tárolod. Na már most általában ez egy modcsoga, azok a modok, amiket te szeretsz, vagy amiket szeretnél használni a játékhoz,
amit még tudni érdemes, hogy a Nexus Mod Managerbe maximum 250 modot tudsz felrakni úgy, hogy a játékod az stabilan tudjon futni. Tehát utána instabilá válik a játék, és elképzelhető, hogy vagy nem indul el, vagy különböző hibákat fog okozni, vagy folyamatosan össze fog omlani a játék. Tehát egyszerűen kiugrik a játékból. Na, és akkor visszatérve erre a menüre, tudod, megcsinálhatod azt, hogy akár összeállíthatsz magadnak különböző modcsomókat, úgymond, és különböző profilokba tárolod őket. Tehát itt csinálsz több profilt, amiben külön-külön modcsomókat tárolsz, és a profilok között szépen váltogathatod a játékot. A következő menüpont az a Tools. Tehát a Toolson belül ugye van a Reset UI, amivel magát a felületet ugye resetelheted, az összes modot kitörli a Mod Managerből, és ugye hát kezdhet elő a modok feltelepítését, ezt olyankor érdemes megcsinálni, hogyha esetleg már nagyon belebonyolódtál ebbe a történetbe, és nem tudod, hogy hol tartasz, nem tudod, hogy melyik mod megy, vagy melyikkel van gond, hogy miért nem akar elindulni a játék, hát egy ilyen reset újval ez ugye megoldható. Ezt követően van a Disable, a Active Mods, hát az egyértelmű, hogy az összes modot ugye kikapcsolja. A következő uninstall, a Active Mods, ezzel uninstalláljuk az összes modot, tehát amit föltelepíted, az összes modot ugye szépen el is távolítja. Következő Purge Undamaged Files. Na ezt általában nem szokták tudni, hogy ez mi ez. Tehát ez a funkció a Nexus Mod Managerbe azt csinálja, hogy mikor eltávolítasz egy modot, általánosságban ugye teljesen ki is szedi a játékból, kitörli. De ez nem mindig történik meg. Tehát előfordul, hogy egy-egy mod után ilyen maradván fájlok maradnak a játékon belül, és ezeket bármilyen hibát is okozhatnak a játékba, akár. És ezzel a purge-el ugye szépen ezeket a maradván fájlokat szépen ki lehet törölni a játékon, vagyis a játékból. Ez következő a Backup and Restore. Itt ugye létrehozhatunk magáról, a mod csomagról, ugye amit a profilodban tárolsz, azzal létreállíthatunk egy visszaállítási pontot, hát mint a Windowsban. Tehát ezzel a Create Mod Installation Backup-pal ugye létrehozod, ezzel visszaállítod, ezzel meg végig is magát a profilodat tudod visszaállítani. Tehát ha van többfajta profilod, akkor akár ugye ezeket a profilokat külön-külön is vissza tudod állítani. Ezt követően van a Change Virtual Folders, ugye ez magát azt a mappát fogja megnyitni, ahol a modokat tárolod. Illetve ugye, hogyha van ott archiválva fájlod, akkor ezzel resetelheted, ez a reset Archive Invalidation-nel. A következő menüpont az Open Folders, hát szerintem ez megint magáért beszél, tehát az elsővel a játékmappáját nyitod meg, a második a feltelepített modok mappáját, a harmadik pedig a feltelepített modokról ugye tárol a Nexus Mod Manager egy ilyen info file-t, és ugye azt fogja itt tárolni. A következő a beállítások, ugye van az első a General, tehát az általános beállítások, az, hogy ugye hány naponta frissítse, hány naponta ellenőrizze az, hogy van-e új frissítés a Nexus Mod Managerhez. Hát ez hiába fogja ellenőrizni, mint a videó elején elmondtam. A Nexus Mod megszüntette a Nexus Mod Managernek a támogatását, úgyhogy csak arról a GitHub-os oldalról fogod tudni letölteni a legújabb Nexus Mod verziókat. Majd a videó alá szépen be fogom linkelni, és ott el fogod tudni érni. Következő az, hogy készítsen ilyen readme fájlokat, hogy miket telepítettél, mit csináltál. Akkor készítsen olyan infofájlt, hogy melyik modok, amik eltűntek, vagy nem működnek. A következő beállítás az, hogy ne csak a modnak a főkönyvtárába, hanem alkönyvtárokba is keressen modokat a Nexus Mod Manager. A következő beállítás, ami nálam is ugye így be van pipálva, az, hogy amikor elindul a játék, a Nexus Mod Manager, ha el van indítva, akkor szépen kilép. Tehát nincs bekapcsolva, nem megy folyamatosan a játék alatt. Akkor van a következő Enable Mode Info Site panel, tehát az, hogy a modokról egy külön panel jelenik meg a különböző infókkal. Ha ezt kikapcsolod, akkor nem jelenik meg. Akkor van a Hide Mod Update Warning ikon, tehát például itt is láthatjátok, van egy sárga ikon itt az egyik modon mellett. Ez azt jelenti, hogy megjelent már ahhoz a modhoz egy újabb verzió, és ha kiveszem ezt a Enable Mode Info Site panelt, akkor ez a figyelmeztetés eltűnik innen. Akkor Hide Mod Update Warning ikon, hát
ugye ez az ellentéte, tehát azt szeretném, hogy rejtse el ezt az update ikont. Az összes elemnek a update-jének a neve, hogy ezt most megjelenítse, vagy ne jelenítse meg. Akkor utána van egy ilyen translog directory, ahol ugye meg egy temporary path directory, ahol tárolja, hogy milyen modokat telepítettél föl, mit csináltál idáig és hasonló. Akkor van egy következő mod option. Itt ugye kétfajta beállítást láthatunk, van egy format és egy compression level. Tehát az, hogy milyen formátumot, amit letöltesz ugye az internetről, ugye általában ilyen 7-zip vagy zip. Ugye ezeket a beállításokhoz nem érdemes hozzányúlni. Ez pedig az, hogy milyen kompressziós szintet használjon. Hát alapból be van állítva a 7-zip, meg az ultra, az tökéletesen működik, tehát ez nem kell hozzányúlnod. Akkor van a download option, ugye maga a szerver az, hogy honnan töltsön le, ugye modokat, ehhez se kell, hogy hozzányúljál. Következő az, hogy több fajtát, illetve több modot tölthetsz le egyszerre, ez is be van pipálva alapból, ehhez se kell hozzányúlni. Ezt követően van a download fix per tweaks. A Chrome-nál előfordul az, hogy néha hibás lesz a Chrome, és amikor rányomsz a mod letöltésére, egyszerűen nem társítja a Nexus Mod Manager-t a letöltéshez. Ezzel a Fix It gombbal, ha rányomsz, akkor ezt a hibát kijavítja. A Maximum Current Downloads, ez pedig az, hogy hány darab modot tudsz maximálisan letölteni. Tehát itt beírtad egyet, 3-at, 5-öt vagy 10-et. Na most nekem ugye 5 van beállítva, vagy 5-öt lehet letölteni. És ez pedig ugye maga a kiválasztott játéknak a mod könyvtára, az install info könyvtára, illetve maga a játék, hogy hol található. Na, a következő menüpont egy tipp, szerintem azt nem kell elmagyarázni. Ez a kis üres hely, ez itt egy kereső, tehát ha beírsz bármilyen keresést, akkor szépen a középső képernyőre, amiről mindjárt beszélni fogok, megkeresi a általad keresett modot. De szerintem ez nem olyan vészes. Következő menüpont, ez a Supported Tools, illetve van a Launch Loot, van a FO4 Edit, illetve van a Body Slide. Ugye majd ezekről is egy külön videó kell majd csináljak, mert egyik se olyan egyszerű, hogy most egy perces ilyen Nexus Manager videóba be tudnám magyarázni. Egy következő videó, majd erről is fogtok hallani. Na, a következő menüpont, itt felül, ugye az Update Nexus Manager, hát ugye mint már többször elmondtam, erre is hiába fogsz rányomni, nem fogja update-elni a Nexus Manager-t. A következő menüpont, ami lényeges, ugye ez a visszamutató nyíl. Ugye itt tudsz a játékok között váltani, alapból itt a Nexus Manageren belül. A következőnél itt kiválaszthatod azt, hogy melyik legyen a játék, ugye, amit alapból el akarsz indítani a Nexus Manager-re, ami az előbb is volt ott az elején. De mindjárt visszatérünk oda a menüpontba, a betölt. A következő menüponttal pedig újra ellenőriztetheted, hogyha feltelepítettél egy újabb játékot, hogy újra keressen rá, hogy milyen játékok vannak a gépedre feltelepítve. Ez pedig hát ugye egy ilyen help, tehát egy beta wiki, beta fórum, hát szerintem nem kell igazán elmagyarázni, hogy ez micsoda. Na akkor menjünk ide a szélére, van egy ilyen plusz gomb, ezzel tudsz egy plusz fájlt készíteni a modok között, vagy egy plusz URL-t hozzáadni a modokhoz. Következő menüpont. Ezzel ugye tehát előfordul a modok között, hogy valamiért, amikor feltelepítette a modot, akkor nem ismeri föl az ID-ját. Tehát azt a sorszámot, ami alapján ugye fel van telepítve a Nexus modnak az oldalára, illetőleg a játék ugye ez alapján a sorszám után fogja majd fölismerni, és ez néha előfordul, hogy megsérül, és egyszerűen nem ismeri fel maga a Nexus Mod Manager. Ezért, hogyha erre rányomsz, akkor a Nexus Modnak az oldalával kommunikálva megpróbálja megkeresni ezt az ID-t. Tehát, hogyha esetleg valami hibát érzékelné valamelyik modul, akkor érdemes erre rányomni.
Ugye ez pedig egyetlen egy ID-hoz fog megkeresni neked egy. Tehát egyetlen egy eltűnt ID-t fog majd megkeresni neked. A következővel ugye ezzel igazából átállíthatod, hogy hogyan is nézzen ki a kategória menü. Ezzel pedig az ablakok között váltogathatsz. Na, hát itt szépen végigmentünk itt a menü. Akkor van ez a nagy fehér ablak itt. Itt igazából a modoknak a kategorizált fáját láthatod. Minden játéknak másfajta fája van, nagy rész hasonlítanak, tehát mindenhol nagyjából ugyanezt a fát fogod látni, de azért vannak különböző kategória felsorolások. Ugye itt van, hogy ammo, meg animation, armor, ugye ezekbe tárolja a egy kategórián belül lévő modokat. Na nézzük a következőt. Ugye van ez a másik fül, ez a plugins. Itt mutatja azt, hogy neked melyik pluginod van föltelepítve, és melyik van aktiválva. Amelyik be van pipálva, az a modod az aktív. Tehát az elvileg a játékon belül működőképes mod. De persze előfordul, hogy van olyan mod, aminek a pipája ki van véve, így például, akkor azt jelenti, hogy az a mod az onnantól kezdve az nem fog működni a játékon belül, tehát ezt érdemes többször leellenőrizni. Továbbá, hogyha mindjárt keresek nektek is egy olyan modot, hogy lássátok is, továbbá vannak függőségek a játékban, illetve a mod menedzseren belül, a modozásban. Lehet többet kéne ebből kivennem, hogy ez megjelenjen, hát nem. Mindjárt keresünk nektek egy olyat, hogy ezt láthassátok. Tehát például itt van az Execution Light. Tehát ez nekem például nincs bepipálva, nálam ez nem működik ez a mod, de ez most persze nálam ez direkt van így. Na, próbáljuk meg az unofficiált, ha kiveszem. Na, látjátok, itt van a Faction Settlements ESP, nem működik. És ha rákattintotok, akkor itt mutatja is, hogy melyik az a mód, ami hiányzik ahhoz, vagy melyik az az ESP, ami hiányzik ahhoz, hogy ez a mód ez működjön. És akkor, amikor ránéztek erre a plugin részre, ha ez sárgán vagy pirosan világít, akkor azt jelenti, hogy az a móddal probléma van, és miután ugye így mutatja nektek, hogy mi hiányzik, azt vagy le kell töltsétek, vagy újra kell telepítsétek, vagy valamit csinálni kell azzal a móddal, mert az akkor nem fog működni a játékon belül. Na nézzük tovább. Ugye ahhoz, hogy elkezdjél telepíteni modot, van ez a log menü. Itt mindenképpen ugye itt erre a kis figurára rá kell, hogy nyomjál, hogy bejelentkezzen maga a mod manager, és ki fog jönni ez a kis ablak. Így beírod a kódodat, és ilyenkor ugye rögtön belép a kódoddal, illetve a felhasználó neveddel az oldalra, mert ilyenkor ugye maga a Nexus Mod Manager a Nexus Modnak az oldalával kommunikál. Nézzük a további ablakokat. Van ez a Download Manager, ugye itt mutatja azt, hogy milyen modokat töltesz le éppen. Van az a Mod Activation menü, ugye itt pedig azt mutatja, hogy éppen melyik modot telepíted, vagy uninstallálod. Akkor nézzük tovább, ugye itt vannak kiírva az, hogy Total Plugins, Active Plugins, Total Mods, Installed Mod, Active Mods. Tehát a Total Pluginod az a mennyiség, ami éppen most működik. Most nálam ugye 256 van. Még ezt is elfogadja a Nexus Mod Manager, ugye mondtam, hogy 250-nél kezd instabilá válni a játék. Nálam még ugye ezt a 256-ot is még éppen elfogadja, de amikor ez a következő Active Plugins nál itt már pirosan világít, akkor az azt jelenti, hogy már akkor biztos tuti 100%, ha elindítod a játékot, akkor valamilyen hiba fog keletkezni. Tehát lehet, hogy el sem fog indulni, vagy rögtön össze is omlik. Tehát arra vigyázni kell, hogy ez pirosan ne világítson, és akkor biztosan megy a játék, úgyhogy semmilyen hibát nem okoznak a modok. Ez a Total Mods, ugye ez az, hogy összesen mennyi modod van, mennyi van felinstalálva, és mennyi aktív éppen. Azt azért tudni kell, hogy egy modon belül akár több, mert hát itt azt írja, hogy Total Plugins. Tehát a modokon belül, hiába csak egy modról beszélünk, egy modon belül akár lehet több plugin is. Tehát lehet, hogy egy modot föltelepítesz, de azon belül 5 darab plugin van. És ugye összesen
ugye mondom, nálam még 255-öt elfogad, de 250-nél már elkezd instabil lenne a játék. Na. És szerintem, hogy végig is mentünk az összes menün, ugye már csak ez a fa van, de hát szerintem ez egyértelműen beszél magáért. Ugye ezen a fán belül, ugye különböző, amit mondtam is, különböző kategóriák vannak, ugye a páncélokra, az audiókra, a bugfixekre, a otthoni craftingre, tehát az, hogy miket építhetsz, vagy alakíthatsz át a építkezés közben, hát ez a Fallout 4, ugye ez nem, mondtam, hogy nem mindegyik játékra igaz, tehát nem mindegyiknél pont ugyanez, de azért hasonlítanak egymásra. Quest és hasonlók, ezek igazából annyi, hogy amikor föltelepítesz egy modot, az a külön kategóriában vannak sorolva, de azért előfordul, ugye, hogy vannak ilyen kategórián kívüli modok is, hát de általában ez inkább ilyen lustaság. Tehát az, hogy amikor a mod készítője megcsinálta azt a modot, akkor nem adta hozzá valamilyen kategóriához, és akkor olyankor ebbe az UNA Signetbe fog bekerülni. Ugye itt van is egy pár mod benne nekem. De ez csak annyi, hogy lusta volt a modnak a készítője, és nem adott hozzá kategóriát, amikor föltöltötte a Nexus Mod Managernek az oldalára. Tehát mindegy. Na, és akkor ennyi. Én szerintem ezt követően akkor nézhetjük is, hogy hogyan kell a Nexus modon keresztül ugye feltelepíteni egy-egy modot. Akkor vissza is térjünk ide a Nexus modnak az oldalához. Szerintem magát az oldalat nem kéne elmagyaráznom, hogy hogyan kell használni, esetleg annyit fűzök hozzá, hogy ha alapból a keresőben úgy írjátok be, hogy nexusmod.com per és a játéknak a neve, akkor konkrétan az játéknak a modos oldalát fogja behozni. Tehát itt is látjátok, hogy www.nexusmods.com per Fallout 4. Tehát ez a Fallout 4 modoknak az oldala, mert ugye, hogy minden játéknak külön mod oldala van. És akkor nézzünk is gyorsan valami modot, hogy hogyan is lehet ezt föltelepíteni. Hát ugye itt egy külön képekkel, leírásokkal, hát természetesen angolul, mert hát a legtöbb modder az angol, vagy legalábbis angol nyelven kommunikál. Így a legtöbb modhoz ugye csak angol leírás van. Na nézzük, például van ez a Metro Railcar Modders Rescue. Tehát rányomunk itt a nevére, és rögtön ugye itt kapunk egy rövid leírásról, hogy mi is ez a mod. Hát ugye ilyen metró kocsiknak a 3D-s modelljét tette föl valaki, amit igazából, ahogy nézem így a leírását, a kidbe tudnál felhasználni, tehát nem így a játékon belül, hát trükközve a játékon belül is fel lehetne használni, de igazából ugye a Creation Kitben lehetne felhasználni. De az, hogy hogyan kell föltelepíteni egy modot, ahhoz teljesen tökéletes. Tehát itt a download mellett két gomb, ugye az egyik az van rája, hogy NNM, a másikra az, hogy manuál. Na most ha a manuálra nyomunk rá, ugyanúgy, mint hogy a Nexus Mod Manager-t letöltöttük, ugye magát csak a fájlt fogja letölteni. Ezt mindjárt gyors meg is várjuk, akkor azt is megmutatom, hogy ha így töltöd le, akkor hogy lehet feltelepíteni, és hogyha amúgy töltöd le, akkor hogy lehet feltelepíteni. Na, le is jött. Ez pedig ugye az NNM. Hogyha erre nyomsz rá, akkor automatice ugye megnyitja a Nexus Mod Manager-t, és elindítja ugye a letöltés menedzserrel, hogy amint magyaráztam, ugye elindítja ugye a letöltést. Ugye ez 16 MB, ez egy pitty mindjárt le fog jönni. Így van, 12, 13, 14, és mindjárt lenni is van. Ez az le is jött. És ugye itt, mint látjátok, hogy egy plusz 1-es szám meg fog jelenni annan a kategóriánál, ahova letöltötte. És miután ugye letöltődött, még csak be van szürkülve a neve. Tehát nincs elsötétedve, mint a mellette lévőek. Tehát ilyenkor ugye rákattintasz, és ez a plusz jellel rányomva ugye aktivál, illetve installálod a modot. Ilyenkor ugye, amint mondtam, ugye itt megjelenik ebbe a másik fülbe, illetve kis ablakba ugye megjelenik, hogy ezt a modot installáltad éppen, és hogy felinstallálódott. És akkor most telepítsük úgy föl, hogyha manuálisan töltötted le. Tehát ez se túlzottan bonyolult, ugye a letöltött fájlt, amit a Nexus Mod oldaláról töltöttél le,
azt egyszerűen fogod és belehúzod ide a valamelyik kategóriába. Teljesen mindegy, hogy melyikbe, hát általában abban, amibe beleillik, de mondjuk legyen ez a Collective Texture Hunts and Puzzles, igazából majd miután föltelepült a maga a mód, a Nexus mód ki fogja javítani a kategóriát, tehát fel fogja ismerni a kategóriát, esetleg akkor nem, hogyha ugye unassigned a kategóriája. És ugyanúgy fel fogja telepíteni, ugyanúgy meg fog majd benne jelenni, ugyanúgy, ahogy az előbb mutattam a feltelepítésnél, ugyanúgy szürke lesz, rányomsz a pipára és fel van telepítve. És igazából ennyi, tehát fenn is van a mod. Tehát elméletileg ez a mod, ez benne is van a játékban és működőképes. Tehát az előzőekben, ha ezt végigcsinálod, felmész a Nexus modnak az oldalára, ilyen egyszerűen fel tudsz telepíteni magadnak modokat. És akkor esetleg ha valamivel nem voltál tisztában, így szépen az összes menüponttal kapcsolatban ugye szépen elmagyaráztam mindent. Ugye még amik ugye megjelentek, ugye ezzel a missing infóval írhatsz hozzá különböző leírásokat még a modokhoz, ezzel a felfele mutató, ugye mutatója pedig azt mondhatod, hogy neked ez a mod, ez tetszik vagy nem tetszik. Ha rányomsz, akkor igen, nekem ez nagyon-nagyon tetszik ez a mod. Ennyi igazából. Tehát lájkolhatod magát a modot, tehát ez a like rendszer is működik a Nexus modon belül. Na és akkor ezt a részét én szerintem be is fejeztük, akkor gyorsan belemegyünk még a Vortexbe, megmutatom a Vortexet, hogy hogyan működik. Illetőleg most így ennek a bemutatónak a végén még annyi közlendőm van, hogy mint ahogy láthattátok végig a videó alatt megjelent egy kis ikon, most partner kapcsolat léten a Humble Bundle-lel, ahol nagyon olcsó játékokat lehet kapni, ugye mert ígéretemhez híven próbálok minél olcsóbb, illetve ingyenes játékokat nektek bemutatni, hogy minél többen eredeti játékkal tudjatok játszani, és itt mindig meg fogjátok találni minden videóm alatt a legfrissebb akcióját ennek a Humble Bundle-nek. Valamint ugye mostantól kezdve nem fogom elmondani, hogy a következő videómban milyen tehát a következő videómban mit fogok majd bemutatni, hanem egyszerűen ugyanígy ki fog jönni alulra egy ikon, vagy egy felirat, hogy az lesz a következő videóm, amit meg fogok nektek csinálni. Na akkor nézzük a Vortex-et. Tehát a letöltése, feltelepítése szerintem az ugyanaz, mint a Nexus Mod Manageré, úgyhogy ezt még egyszer nem mutogatom el. Ugyanígy letöltitek a Nexus Mod Managernek az oldaláról, illetve a Nexus Modról, aztán egy Next-el feltelepítitek. Utána, miután feltelepítettétek, ez az ablak fog titeket fogadni. Ugye itt a jobb felső sarokban van a login menü, rákapcsolatok, jelentkezem be a weboldalon, betölt a weboldal, majd ez az Authorize gomba, tudjátok aktiválni az akkontotokat. És ennyi, be vagyunk ide jelentkezve. Akkor vegyük végig a menüpontokat. Hát először is a játékok. Hát itt, hogyha fenn van a játék a gépeden, ugye itt mutatja, hogy ő éppen melyiket ismerte fel. Ugye nekem, mint mondtam, a Fallout 3 van, a Fallout 4 van fönt. Hogyha ráviszitek az egeret, akkor megjelenik középen az Activate gomb. Ha erre rányomtok, akkor éppen az aktuálisan aktív játékotok. De ha esetleg egyet se ismert volna föl, akkor a játék keresése gombbal tudtok keresgélni vagy kerestetni vele a képen. Na hát az a helyzet, hogy amiért nem használom a Vortex-et, hogy most megint befagyott a Vortex. Úgyhogy pedig csak annyi volt, hogy átklikkeltem az egyik játékra a másikra. Úgyhogy mindjárt folytatjuk. Na, újra életet leheltem a Vortexbe, tehát most akkor tudom tovább nektek mutogatni, hogy mi micsoda. Na, mondtam, ugye ezért nem szeretem a Vortex-et használni, de még tiszta bugos az egész. Tehát hol lefagy, hol működik, hol nem, hol integrálja a modokat, hol nem. Úgyhogy, de hogyha ti ezt szeretitek használni, akkor használjátok. Én még egyelőre mindig úgy vagyok vele, hogy még mindig jobban működik a sima Nexus Mod Manager, mint ez a Vortex. Ha majd esetleg kijön alfával, akkor utána. Na nézzük tovább. De ez nem egy lehúzás szeretett volna lenni, aki ezt szereti használja. Na akkor nézzük tovább. Tehát felfedezve 0, tehát nem talált plusz játékot, illetőleg ugye kiírja a támogatott játékoknak a
listáját ilyen képekben, ugye kategóriákba szedve. És akkor abba hagytam, ugye, hogyha esetleg nem talált volna a játékot a gépeteken, akkor itt erre a játékok keresési gombra rányomtok, és akkor a gépeteken újra kerestetitek, hogy vannak-e játékok még plusz rajta, vagy nincsenek, vagy ha esetleg új játékot telepítetetek föl, akkor ezzel tudjátok megkerestetni. A következő gomb a letöltések. Hát ez szerintem ugyanaz, mint a Nexus Mod Managernél, ugye itt fogja megjeleníteni az éppen letöltött, vagy éppen letöltés alatt álló mododat, vagy ugye ide bele tudod húzni, ugyanúgy, mint a Nexus Mod Managernél, hogyha kézzel húztad le, akkor be tudod ide húzni a zip file-t, vagy magát az URL-t, ugye beilleszted ide. Következő beállítások, ugye a nyelv, és akkor itt elérkeztünk ehhez, ami egyetlen egy plusz tulajdonsága ennek a Vortexnek, hogy volt egy olyan rendes magyar modder srác, aki megcsinálta a magyarítását a Vortexnek, és a Nexus modon letölthető. És hát így ugye magyar lett a menü, legalábbis javarészt. Ugye így egy kicsit egyszerűbb használni. Úgyhogy itt többet szerintem itt nem is nagyon kell magyarázzak, mert szinte majdnem egyértelműek így magyarul, hogy mit kell beállítani. Egyedül talán ami érdekes, hogy a modokat hol találod meg. Mert ennél rendszeresen szokott olyan lenni, hogyha új játék van fent feltéve neked, megkeresteted magát a játékot, ugyan fölismeri, de itt ilyen üres lesz a menü. Tehát itt nem lesz beírva semmi. És saját magadnak kézzel ezeket a mappákat létrehozzad, és az alapértelmezett útvonalat beállítsad. Tehát azért mutatom meg itt ezt nektek, hogy ebbe ez kell, hogy szerepeljen benne. Tehát itt, hogy hát most a Steam-es játékod van, akkor a Steamnek a mappája, hogyha ugyanígy hogy nekem van ilyen DVD-s változat, akkor meg így. Tehát itt van, hogy D, Games, Fallout 3, és ezután a következő lényeg lesz a lényeg. Tehát, hogy a játék neve után a gyökér könyvtárban kell legyen egy olyan mappa, hogy Vortex. Tehát itt ennek kell szerepeljen, hogy a játéknak a neve per Vortex. Most mindegy, hogy Steam-es, vagy akármilyen a játék, ennek kell itt szerepeljen. A következő letöltési útvonalnál pedig ugyanígy az elején, hogy Steam, a játéknak a neve, Vortex, és a Vortex mappán belül kell, hogy legyen egy olyan mappátok, hogy download. Majd pedig a telepítési útvonalnál az, hogy mods. Tehát ugyanúgy a Vortex mappán belül kell lenni egy modsnak. Tehát itt a játék gyökérkönyvtárban csináltok egy Vortex mappát, azon belül csináltok egy download mappát, meg egy mods mappát. És akkor szépen ugye ezzel itt megnyitjátok, és szépen kiválasztjátok a megfelelő mappáját. Tehát az elsőnél Vortex kell legyen, a másik a Vortexen belül download, mint ahogy itt is láthatjátok, és Vortex per mods. Tehát igazából ez a lényeges, mert ez rendszeresen elköveti a Vortex, hogy felismertetek vele egy új játékot, és nem csinálja meg automatice ezeket a mappákat, és akkor nem működik a mod feltöltés, meg a modoknak az aktiválása. A letöltés meg ugye itt van, hogy bekapcsolhatod a menedzser, ezzel a menedzserrel töltsd le, ugyanúgy benne van ez a javítás gomb, mint a Nexus Mod Managerben, hogy a Chrome-ba kijavítja ezt a hibát, akkor megmutatja, hogy melyik az a könyvtár, ahonnan keresgélni neked majd a játékokat, ugye itt hozzá lehet adni egy mappát, vagy meghajtót, akkor van ez a megkerülés, ugye ez az archív fájlokról szól, illetve témákat megjelöli, hogy mikhez szóltál hozzá, meg mikhez nem. Tehát igazából így magán a funkcióján vagy működésén nem sokat változtattak, csak hát maga a Mod Manager az nem működik szerintem, hogy kellene. Akkor itt a modoknál ugye a modok, hogy milyen modok vannak feltelepítve, telepítés állományból, hogyha kézzel húztad le, frissítések ellenőrzése, ugye automatice ugye kommunikál a Nexus modnak az oldalával, és letölti a legfrissebb modokat, a kategóriák, modok bevetése, import NNM-ből, hát ez egy lényeges. Tehát, hogyha idáig esetleg Nexus Mod Managered volt, és felrakod ezt a Vortex-et, mert ez neked jobban tetszik, vagy most akkor úgy gondoltad, hogy elkezded használni, akkor onnan lévő modokat, ez az import from NNM-mel tudsz importálni. Tehát erre rányomsz, és akkor egy ilyen varázslóval ugye szépen végigmész ezeken a pontokon. Szerintem nem egy olyan ördöngős dolog
illetve ugyanúgy meg tudod nyitni a Vortexnek azt a mappáját, ahol a modokat tárolja. Ennyi. Akkor vannak a beépülők, azok már ugye benne vannak a játékban, és bele vannak már épülve, illetve még ami újdonság, mármint hogy a Nexus Mod Managerhez képest, hogy ugye itt megjeleníti a mentéseidet. Ennyi. Akkor ugyanígy a főmenüben ugye van a legújabb modokat megjeleníteni neked, akkor ugyanígy tudsz itt is kerestetni a gépen a legújabb játékokat, a profilodat tudod kezelni, itt be tudod állítani a beállításokat, a Nexus Mod hivatkozások kezelése, Archive Invasion, ugye itt megmutatja, hogy milyen játékod van éppen fent a gépeden, és akkor itt tudod ugyanúgy aktiválni, akkor a prémium fiókod van, a prémium, a legújabb híreket, illetőleg, hogy magához a játékhoz, ugye milyen plusz programok vannak még hozzátársítva. Hát mondtam, hogy majd ezt a pár programot, tehát az FO4 editet, a lootot, meg a F4 esét, meg ez a Finst, ezt majd külön fogom majd nektek bemutatni egy külön videóba. Hát igazából ez a Vortex is ennyi. Csak mondom, hogy folyamatosan vannak még vele gondok, de akinek ez jobban tetszik, használja ezt. Azért is beszéltem ilyen gyorsan róla, mert én ezt nem használom. Tehát szerintem még nem jó. Majd ha kijön alfából, akkor majd utána esetleg. Addig meg szerintem tökéletes a Nexus Mod Manager. Na, és akkor ahogy ígértem, a videó végén következnek az ingyenes játékok. 4 darab ingyenes játékot fogok bemutatni, 2 darab demót. Igaz, hogy csak demo, de szerintem nagyon jók. És 2 darab teljes játékot. Persze természetesen ezekről is a link ott lesz a videó alatt, ahonnan ingyen és bérmentve letöltetitek. Na, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, vagy akár úgy lájkoljátok, és akkor legközelebb találkozunk. Sziasztok! I don't want a child. I've never wanted one. I had a plan, and this wasn't part of it. When I was just a child, I watched my mother as she smiled, and I could see that she was proud of me. Critically disabled. Not for only what I'd done, or all the things I would Run, become, Huntley, run! not the things I would grow up to be. Project Samantha is off limits to her. She loved me just for who I was, not when or if, was just because I was her kid. Love was guaranteed. That every day is Mother's Day to me. Yeah, every day is Mother's Day to me. Don't trust him. Please, help me! You can't leave me. It was only the two of us at the start. And it was when we met more and more orphans like us that we understood. Our parents would never come back. So we had to survive on our own. And boy, we did. But the war of the grown-ups was raging in the streets. We had no choice. We had to play our part. Till Queendom come. Till Queendom come.
solitude. Oh, the queen don't call.